Memóriakártyát. Készüljön fel az az ember, aki most eltaknyál, azt mindet felrakjuk a Facebookra. Facebook, meg a YouTube-ra. YouTube. És bumla, készüljön fel az az ember. Mert az egész világ magán fog röhögni. Igen. Bazzag. Oké, készüljön fel. Jó. Nagy esések vannak itt. Rengeteg ismeretlen van. Szóval, mi ketten mi fogjuk levideózni azt az embert. Ja. Nagyon figyeljenek, hogy hol kérdezem a társamat, hogy mondja, hogy merre vannak nagy esések. És elhalt a bal kezem, szóval átteszem a jobbra. Legyen kezdet, akarsz valakivel fogni, akkor buzinak tetted magad. Na! Emberek! Esések tömege van itt. Látják? Nagy seggeseket lehet itt látni. Készüljön fel az az ember! Hol? És ki akar elesni? Jó, hagyd már ezt a hülye szöveget. Jó. Emberek, itt a nagy tömeg. És bum! Várjál, megkérjük az egyik osztálytársunkat, hogy nagyon-nagyon essen el. És mivel ő nem tud magáról, így hát, ennyi lesz. Jó. Oké? Na, gyere szó. Várja, először bemutatnék egy nagyon hülye személy, ott van Attila, aki nagyon hülye. Ha még egyszer levideózunk, Oké? Most már csak is téged videózunk. Akkor őt kell videózni. Ricsi! Légy szívesen! Légy szívesen! Aj! Nem lőket rajta a világ! Aj! Nem baj, van egy külön videó. És itt sem vagyunk köcsögök. Mi sem vagyunk köcsögünk, mert figyelnek emberek. Ugye még csak 2 perces a videó. Majd meg lesz ebből a fél óra. Emberek. Valamelyikőtök essen már el, lányok, jó? Na én nem. Sanyi nem esel el? Sanyika. De miért mutatsz állandóan kabelját? Ezt én is tudom mutatni. Én azt hittem, hogy nem. Emberek, ezt felrakjuk a Facebookra. Facebook. Most a Facebook lesz. Hoppá, esse! Hogy vagy? Levideóztuk, Zsófi! Jaj, basszus. Ezt nem kéne elmondani neki. És akkor majd felmondj majd a Facebookról. Úristen, levideózták ezek a köcsögök. Légy szíves! Légy szíves, esse. Légy szíves, esse. Akkor veszünk neked egy sportszeletet. Légy szíves. Ne hazudjál már. De, vegyünk neki. Na. Ahogy veszed. Léci, Licsi! Júj, is esse. Szegény gyerek! Hogy fog rajta rögni az egész? Ne, puss már. Ricsi! Légy szíves, még egyszer! Még egyszer! Megpörgetted a lányt. Légy Ricsi, még egyszer pörgés! Na! De én már régen letöröltem! Na, légy Ricsi, esse! Légy esse! Na, vigyázz! Vigyázz innen! Menj elő! Hol van Ricsi? Ja, ott! Oké? A troll mellett. És akkor mondjuk Doák Riárdon fog rögni az egész világ. Vigyázz innen, Balázs! Léci!
Három. És? Pörgés. De miért nem estél el? Nem baj. Jó, oké, akkor még... Csak átmennek az ujjamot. Melyikkal? Na, Léci, Ricsi, oké, most úgy, hogy ne legyenek mögötted. Nagyon gyorsan. Kicsi, most veled csodálós. Vigyázat! Várjál! Légy szívesen! Vigyázz innen, Léci! Léci! Légy szíves, szíves innen, aki... Nem fog bírni elesni. De nem? Be fog telni a tárhely. Leszorom, van még 6 gigabájtom. Arra Igen, van. Vigyázz már innen, elesik! Valaki el fog esni. Most, Ricsi! Anyádat! leütős párolt a csaj. Ki? Léci! Hoppá! És pörgés! Most kéne elesnie, hallod? Most kéne itt. Miért nem esik el valakit? Oh, most, Léci! Igaz, Ricsi? De Isten, Ricsi! Várjál! Gyerünk, Zsófi! Bitch, igen. Hogy megyek át? Bye! Köszönjük, hogy a Facebookra elküldte. Itt a troll osztálytársunk. Hova? Vigyázzon! Nem tudom, valaki hogy csövezik. Mi az? Szar vagy. Ez a Zsófi! Ez az! Amúgy levideóztuk, ahogy estél. Köszönjük, hogy a Facebookra felrakta. Gyerünk! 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 Ez sikerült! Második! Harmadik! Harmadik, de! Mardi!